Hivatalos személy elleni erőszak miatt emeltek ma vádat egy nő ellen, aki közterületfelügyelőkre támad Budapest belvárosába. Tettéért akár 5 évre is ítélhetnék. A városrendészek évente 100 alkalommal keverednek olyan szituációba, amikor önvédelmi vagy kényszerítő eszközt kell bevetniük. Egy évvel ezelőtt botrányt kavart ez a videó. Az első reakciók túlkapásról és értelmetlen brutalitásról szóltak, aztán kiderült, hogy egészen másról van szó. A közterületfelügyelőkkel dulakodó nő ellen nyomozás is indult, hivatalos személy elleni erőszak miatt. Az illetékes kerületi ügyészség éppen a mai napon nyújtott be vádiratot egy nővel szemben. A vádirat lényege szerint a közterületfelügyelők egy 6. kerületi villamos megállóban egy jegy nélkül utazó személlyel szemben intézkedtek, amikor a vádlott ezt látva közbelépett, és ennek során több alkalommal leköpte, illetve többször megrúgta a közterületfelügyelőket. A hivatalos személy elleni erőszak súlyos bűncselekmény, akár 5 év börtönbüntetés is kiszabható érte. Hölgyem, az intézkedéstől 2 hangfelvétel készül. Ezek a felvételek 2 héttel ezelőtt készültek Budapesten a Filatorigáti hév megállónál. Káromkodás, lögdösés, sőt harapás. A jegy nélkül utazó asszony ellenáll, és mindent bevet az egyenruhások ellen. A viselkedéséből arra lehet következtetni, hogy fogalma sincsen, mihez van joguk a közterületfelügyelőknek, egyáltalán mi a dolguk, és neki mit kell eltűrnie. Nem ordibálunk, kommunikálunk. Jó? Tehát amikor elindítom az intézkedést, akkor kommunikálok. A fővárosi önkormányzat rendészeti igazgatóságának központjában vagyunk. Itt képzik a fővárosi közterületfelügyelőket, de ide járnak a budapesti kerületek közteresei is továbbképzésre. Feküdjön a földre! Feküdjön usra! Egy bilincselési testhelyzetbe hozom, gyertek álljatok akkor légy szíves úgy, hogy lássatok. Most éppen intézkedés taktikai és önvédelmi felkészítés zajlik. Sajnálatos módon évente körülbelül 30-40 esetben történik hivatalos személy elleni erőszak. Ennél azért néhány esettel többször, körülbelül 100-110 alkalommal van arra szükség egy év alatt, hogy önvédelmi vagy kényszerítő eszköz alkalmazására kerüljön sor. A közterületfelügyelők 30 éve tevékenykednek Magyarországon. Jelenleg 300 önkormányzatnál 2500 felügyelő végzi a munkáját. A feladatuk sokrétű. A település közrendjével, közbiztonságával, köztisztaságával kapcsolatos elsősorban kisebb fokú szabálysértések vagy szabálytalanságok felderítése, megelőzése, megszüntetése, illetve szankcionálása. Idén nyáron 3 napon keresztül forgattunk a fővárosi önkormányzat rendészeti igazgatóságának közterületfelügyelőivel. Elmentünk mindenhová és felvettünk mindent, amivel foglalkoznak. Kezdjük ott, ahol a legtöbben találkoznak velük, vagyis a tömegközlekedési eszközökön és a megállókban. A mai nap folyamán a 2-es és a 3-as metró lesz a fő ellenőrzési pontunk. A BKV ellenőröket támogató egység munkája reggel 6-kor az eligazítással kezdődik. Mindenki meg tudja, ki lesz a párja és hol fog szolgálatot teljesíteni. A Széll-Kálmán téri metróállomás mozgó lépcsőjének tetejénél vagyunk. A reggeli csúcsforgalomban próbálják kiszűrni a BKK ellenőrök a jegy nélkül utazókat. A közterületfelügyelők a háttérből figyelnek. Azt mondják, kiszámíthatatlan, hogy melyik blitzelő próbál menekülni, vagy kiválik agresszívvá. Teljesen jól szituált emberek, és egyszerűen oly módon viselkednek, pedig ők hibáznak nyilván, mert különben nem kerülnének konfliktusba semmiképpen velünk sem, meg az ellenőrökkel, és teljesen kikelve magukból. Hát próbálják, nem tudom, irracionálisan viselkednek, tehát nem igazán lehet megmondani, hogy kivel van probléma, vagy kivel lesz probléma, vagy kivel nem lesz probléma. Ez az amatőr videó idén januárban készült. Egy blitzelő próbált elmenekülni az ellenőrök elől. A közterületfelügyelők feltartóztatták, ő ellenállt, ezért megpróbálták lefogni, majd leteperni. A felügyelőknek ehhez joguk van, sőt egy ilyen helyzetben ez a kötelességük. A közterületfelügyelő is jogállását tekintve hivatalos személy, jogosult igazoltatni, jogosult személyes szabadságot korlátozó intézkedést is foganatosítani, helyszíni bírságot kiszabni,
szabálysértési eljárást vagy közigazgatási eljárást kezdeményezni. Fegyvert nem használhat a közteres, de bilincset és önvédelmi eszközöket igen. A tapasztalt felügyelők azt mondják, ezekre szükség is van, főleg a tömegközlekedési járműveken, ahol nincs elég hely, nem lehet kilépni egy támadás elől. Megüt, meglök. Igaz, hogy meglök, az többféleképpen is értelmezhető. Értelmezhető egy menekülési szándéknak, nyilván akkor ezt nem vesszük támadásnak, de ha már üt, nehogy Isten leköp, leveri a fejemről a sapkát, vagy megpróbálja, megrángatja a ruházatomat, ez már mind-mind kimerítő a hivatalos személy elleni erőszak fogalmát. De ilyenek vannak, tehát ez elég sűrűn előfordul. A frontvonal után irány a Margit-sziget, ami a BKV járművekhez képest a béke szigetének tűnik. A végsebessége egy olyan 30-35 körüli. A közteresek elektromos kocsijával indulunk járőrözni. A sziget főfelügyelője, Tutkovics József úgy ismeri a majdnem 100 hektáros területet, mint a tenyerét. Általában az engedély nélküli árusokkal, a szigetre behajtó autósokkal szemben kell intézkedniük, de néha egészen megdöbbentő szabálysértésekkel is találkoznak. Virágültetéskor szoktak eltulajdonítani kisebb-nagyobb mennyiségben virágot. Tettenérés egy esetben történt a részemről. Megyünk is tovább, motoros és kerékpáros közterületfelügyelőkkel is találkozunk. Az utóbbiak pont egy árus engedélyét ellenőrzik. A szigeten rendőrök is járőröznek, az ő munkájukat is segítik a helyi közteresek. A fővárosi önkormányzat rendészeti igazgatóságának központi vezérlőtermében vagyunk. Innen nem csak a Margit-szigetet, hanem a legforgalmasabb közlekedési csomópontokat, aluljárókat is ellenőrizhetik. 600 térfigyelő kameraképét vizsgálhatják a felügyelők. Ezen a monitoron pedig a városban mozgó felügyelők autóit lehet nyomon követni. Hogyha érkezik a főváros valamelyik pontjára vonatkozóan egy lakossági bejelentés vagy panasz, a hozzá legközelebb elhelyezkedő, szabadon mozgatható közterületfelügyelő járőrünket oda tudjuk irányítani. Vannak olyan esetek is, amikor nem elég egy járőrpáros. A fővárosi tűzoltóság laktanyájából szirénázva indul ez a tréler. A tűzoltó sofőr mellett egy közterületfelügyelő ül. Az ő feladatuk az, hogy minél hamarabb kiérjenek oda, ahol egy figyelmetlen autós parkoló járműve akadályozza a tömegközlekedést. A tréler percek alatt felemeli és elszállítja a gépkocsit. Egy ilyen figyelmetlenség 20 000 forintjába kerül a sofőrnek, a bírság összege pedig több 10 000 forint is lehet. A tilosban parkolás vagy a mozgáskorlátozottaknak szóló helyek indokolatlan használata sem olcsó mulatság. Traffic szabálysértés esetén bármikor bilincselhetünk, kivéve, hogyha ez baleset veszélyt ad fenn, vagy pedig ugye a kapubejárókban, ott csak a tulajdonos hozzájárulásával lehet intézkedni, viszont kerékbilincset akkor sem szabad alkalmazni. Ez az autós is rossz helyen parkol, nincs mozgáskorlátozottságot igazoló kártya sem a szélvédő. A felügyelők lefotózzák és előkerül a bilincs. A bilincs levétele 11 500 forintba kerül, a szabálysértésért pedig szintén több 10 000 forintos bírság szabható ki. Sokan gondolhatják azt, hogy ez a pénz, vagyis a bírságok a közterületfelügyelet költségvetését gazdagítják. De ez csak tévhit, városi legenda. A közterületfelügyeletnek a bírságbevétel egyetlen egy forint valós bevételt sem eredményez, hiszen ez az önkormányzatok bevétele, ezt pedig törvény határozza meg. A közterületfelügyelőkkel legtöbbször a munkájuk jellegéből adódóan csak akkor találkozunk, ha szabálysértést követünk el és megbüntetnek. A közteresek azt mondják, hogy ez a munkájuk része, és tudják, hogy az esetleges szidalmazások és támadások csak az egyenruhának szólnak, és nem személy szerint nekik. A Kékfényben Miki Attila riportját látták.